Na szóval akkor ott tartottunk, hogy az előző részben azt mondtam, hogy irány a országgyűlés, de aztán észrevettem, hogy van még 3 csicske, akarom mondani csapattársunk, akik csak közeledő szinten állnak hozzá, ami nem tudom miért van. Hogy lehet, hogy velük még beszélgetnem kellene. Ilyen, Devran. Hmm. Várjunk csak. Liliana még. Liliana is már barátságos. Sőt, Pala is barátságos, pedig itt az előző részben szereztük meg. Aztán adtunk neki rengeteg sütit, úgyhogy már szeret ő is. Barátság. Igen, Zebran van. Meg Wynne akkor. Ó, hát akkor csak ketten vannak. Nem tudom, beszélünk Wynne-nel, hogy a francot akar ő még. Nem tudom, lehet nem tetszett neki, hogy az előző részben hagytam a macskát, hogy belemenjen a kislányba. What's on your mind? Jobban érzed magad? Oh, yes, and thank you for asking. I'm feeling much better today. Ha nem győzöd az iramot, hátra kell hagynunk, ettől biztos szeretne amúgy. Well, thank you for your kindness, my dear. It certainly warms these rickety old bones. Hát... What's on your mind? I will answer to the best of my ability. I would be lying if I said it was easy. First, there were rules, and we were constantly watched to make sure we behaved appropriately. Then there was the study of magic. We had to cast the spells just so, control the effects completely. A single word spoken incorrectly, a gesture out of sync, and lack of focus. And we needed to have perfect focus, or we would be in danger. Ez szörnye hajzik. Hajzik. From fade spirits. If we were careless, they would enter our minds, and we would become abominations. Without the circle and my mentors, I would not have been where I am today. And there was joy in life at the circle. The joys of fellowship, in knowing that you were not alone in your struggles. Perhaps it was like your life in the alienage. The people outside may have shunned you, but you didn't care because you were surrounded by your kind, your family. We are not so different, you and I. People don't become mages. They are born mages. The talent just surfaces later. But you are asking how I ended up at the circle. I was brought there by the Templars, just like many of the other apprentices. I don't remember very much. I was very young then. Az már évekkel ezelőtt lehetett. Jó. Bele lehet itt kötni a korába. Mi? Felgyújtotta egy fiút. Oh, yes, he did. He was the eldest son of the woman who took me in. I don't think he ever liked me. I didn't have a family. I never knew my real parents. My earliest memory was of hiding in a hayloft on a farm, trying to keep warm. I was found, and the farmer's wife was kind enough not to send me away. But they had children of their own, and I was never made to feel welcome. The eldest son was the worst. He was always calling me a stray, and throwing anything he could get his hands on at me. And I don't know how it happened, but one day, he just found his hair on fire. Fortunately, there was a large trough nearby.
And you would have seen yourself trussed up like a festival turkey and paraded about the square for it. Village folk have little love for witches like us. Thankfully, all I had to endure was a few nights locked in a cold barn with a bowl of water and a crust of bread. The Templars arrived several mornings later. One of them ignored me, but the other was kind to me. He gave me sweets and even sat me on his shoulders once when I wanted to look over a high wall that ran along the road. I'll never forget the moment the Templars led me into the entrance hall of the tower. I had never seen anything so grand in my life. I stopped being afraid then. I knew I was home. Prison. You could see it that way. But those walls are there to keep non-mages out, as much as to keep mages in. I learned very quickly that for every apprentice in the tower, there was probably one who never even lived to see the Templars come. No child, not even a mage child, is a match for an angry mob trying to place blame for a failed crop, a hard winter, a baby born dead. Superstition and fear is what makes these people behave in this manner. It will be a good long time before that changes. Well, that's about all there is to my tale. That's how I came to the circle. So many are gone. They will need new enchanters. Perhaps they will look to Orlais or Antiva. It will be difficult for a while, but I have no doubt that the circle will recover. Majd oda megyünk a harmadik részbe, és egy elég elbaszott hely. Na. Hát az a baj, nem mondott semmi újat, Wynne. What's on your mind? I will answer to the best of my ability. Semmi. Lehet adni kell neki egy cukrot vagy valamit. Van még ajándék. Vagy nem, ezt odaadtam már neki? Odaadtam neki szerintem. Wilhelm különleges söre. Tessék, kapsz egy ilyet. Most kind. Most mondasz nekem újat. What's on your mind? Nem. Mi ez, hogy meggondolod magad Alistair-t? Nekem nincs is Alistair meg engem. It is no trouble. Hülyeség. Na hát akkor Zebran a másik kis futus. What say you? By all means. Well, the only one that's really worth telling is the story of the mission right before I came to Ferelden. But no, I would rather not. I shouldn't have said anything. Mondjad csak. Nothing that I would prefer to speak of. Perhaps another day. Passzolj meg. Nem már, húzod az időmet. Mennék az országgyűlésre fele. De ilyen... Tessék, itt van Wilhelm különleges söre. How nice. Ez egy how nice. Már elő. What say you? By all means. Pakkel, hát akkor mennünk kell még velük kalandozni. Meg itt van Pala. Jó, ne, Palának még itt sincs hangja. Fene rágja meg. Dehogy nem, kövérebbnek nézek. Jó van, azért nem sértjük meg most, miért nincs túl jó kedvem. Hát szerintem nem rossz.
Ennyi. Jó lenne most itt szinkronizálgatni, csak sajnos a torkom nem túl jó tanság. Igen. Hát ez szomorú, hogy nincs hangja. Hát akkor nézzünk valami mellékküldit, és akkor hát, ha beindul a beszélőkék. Hozzuk Palát is, úgyis el kell posztolni a pontját. Aztán gyere az Ebron, meg Wynne, ti vagytok a kis picskáim most. Mellékküldit nem jelez a térképen, úgy néz ki. Menjünk el a Belicai erdőbe. Nézzünk körül, hogy ott van-e még valami. Már régen jártunk arra. Ó, de utálom, amikor így megzavarják a töltőképernyőt ilyen fasságokkal. Igen. Ott leingom azért, mert... Nem is tudom, milyen felszerelés van rajtuk amúgy. Zebrán. Na, hát az. Egyébként Wynne a legjobb healer a játékban, csak ugye mi nem ért használtuk. Akarásban. Watch out! Jó, még hatástalan is tudom. This won't take long. Ha? Ó, kis pajzs. As you like. Vidi. Ilyen szemetet már nem fogom felszedni. Igen, Wynne sose hoztam munkkal ebben a végigjátszásban. Ennek ellenére rakott saját magának pontokat, úgy látom. Palának meg fúra el van osztva, úgy látom, de kiengedte ezt meg neki. Erő, ügyesség.
I'm off. Yes. Azért akarok elmenni a Belisai erdőbe, mert ha jól emlékszem, Wynne-nek ott van a lojalitás küldetés. Hopp, de majd mindjárt kiszédül a jány. Tudtam én. I fell. Látom. Nem győzöd a strapát, Wayne csont. Tényleg milyen jó megfigyelő vagy. For a moment there, I thought it was all over. Mit hittél, minek van vége? Everything. I will explain everything. Na, when we mehetünk get vissza a back again. táborba, nem is kell Now is elmennünk not the odáig. time. Vagy de már itt elmegyünk. Betöltünk erdőig. Remélem most már nem szakítják meg az utazást. Aztán visszamegyünk a táborba. Akkor szerintem meg is kapjuk a mellékküldét. Így, ne? De... Akartam menni, mindegy. Ez ugye bután van megoldva a fast travel, de és akkor itt... Ó, tényleg itt van az úrnő is. Szövetségeseink. So, here is a question Na, for the itt painted beszél elf. vala. Painted elf. Oh, that's me. Oh, I do like that. Am I to understand correctly that the painted elf is a crow, Not literally, but yes, I am a crow. as in a bird? Is there another sort? So the painted elf assaults helpless statuary with its feces. If given sufficient cause, why not? That is outrageous. The painted elf will stay away from me, or else. I get a lot of that. Ez a kettő bírja egymást. I think I Na, owe végre, you an végre már. explanation for what happened earlier. De hát kurva sürgősen. Akarom mondani. You should know that something happened to me at the tower before you came along. Remember my apprentice, Petra? She encountered a demon in the tower. It would have killed her had I not intervened. I saved her life that day, but I did not survive that encounter with the demon. Élő holt vagy tehát? No, I'm not undead. If I were a possessed walking corpse and could still think, I'd kill myself. I engaged a very powerful demon to rescue Petra. It sapped me of all my energy and will and left me drained. It took everything I had to defeat it. And when I was done, I no longer had the strength to keep my heart beating. I remember my life ebbing away. Everything receded from me. Sound, light. I remember being enveloped in complete, impenetrable darkness. Tök jó hangzik And then amúgy. I sensed a presence enfolding me and cradling me, whispering quietly to me. The sensation is impossible to describe. I was being held back firmly but gently, as a mother would a child eager to slip from her grasp. I felt life and warmth flowing through my veins again. I began to be aware of small sounds and the discomfort of my hip pressing into the cold stone of the tower floor. A életben vagy, mi a gond? The Fade contains spirits both benevolent and malicious. The Meg benevolent megszállt a spirits szellem, seldom lényeg make ez. themselves known, because they want nothing from mortals, unlike the demons. It was one of these spirits that saved me. Without Persze, it, jó I indulatú would be dead. szellem. And it has not left me. It is with me even now, bonded to me. You see, I am supposed to be dead. It is the spirit that is keeping me in this world. And this is not the way of things.
Perhaps the spirit did not expect this, but it is weakening gradually. I am living on borrowed time. I do not know. I can feel when the spirit weakens, so I should have fair warning. But come, let us not talk about this. There is time yet. De mondjam már még valami újat. What's on your mind? I have always had an affinity for the spirits of the Fade. As a child, I never feared my dreams because I knew they were there. Különös gyerek lehettél. I've always been able to feel the spirits, even if I never saw them. And as I nurtured my talent in the circle, I became more sensitive. I began to notice every time I was in the Fade, whether it was in a dream or in magical practice, that I was being watched. Ez kurva jól hangzik amúgy. I suppose they must. It is these benevolent spirits that create our dream worlds in the Fade. Sometimes I would see it, a glowing, nebulous form. Most times I would just feel its presence, gentle and comforting, but somehow alien. I think it is a spirit of faith. They have never been seen before, and perhaps I am wrong. But something tells me I'm not. It always felt like the same entity. This one spirit was curious about me, and was guarding me, for want of a better word. There were times when I was in the Fade that it seemed to stretch forth to shield me, keeping me safe. And I think it gave me strength in my most terrible battles, Ostagar being one of them. I don't know why I was chosen. Perhaps it knew that there was something more that lay in store for me. I like to think that I was given a rare chance, and I'm going to make the best of the time so generously given to me. I will not lie motionless in a bed with coverlets up to my chin, waiting for death to claim me. That is not the death for me. And so I will fight alongside the Grey Warden, and help prepare her for the task that is yet before her. So you had better listen to me, because I swear, if I should fall before the end and you don't seem to be doing things properly, I'll get up again to give you a good finger wagging. You know, I think you'll be all right, even without my help. Na, még valami. What's on your mind? Cure me? What, am I sick now? Egy kicsit már is alatt vagy. Even you know that you cannot cure the dead. And I'm not the only one dying. You are too. I'm just more efficient about it. Ah, child. Your concern is heartwarming. But death comes to everyone, and it is not something to fear. People fear not death, but having life taken from them. Many waste the life given to them, occupying themselves with things that do not matter. When the end comes, they say they did not have time enough to spend with loved ones, to fulfill dreams, to go on adventures they only talked about. But why should you fear death if you are happy with the life you have led? If you can look back on everything and say, yes, I am content, it is enough. I think I've led a good life, a full life, and I, for one, am not afraid of death, whatever it may bring. They say that when you die, your spirit travels through the Fade and returns to the Maker.
And after that, we'll see, won't we? Hát ez elég bullshitnek hangzik, mindegy. What's on your mind? Teremtő meg ilyenek. Na, új I try kérdések. not to dwell too much on the mistakes of my past, of which there are many. I would go quite mad if I did that. But I do have one regret. Na, ez most The jön. greatest misstep of my life, made even more grave because it had dire consequences for someone else. Years ago, I was assigned as mentor to a lad, Anarin. He was my first apprentice. Anarin was an elf, raised in one of the elven alienages, and he was very mistrustful of humans, especially humans in authority. All he knew of the humans was what he had seen in the alienage. He was very wary of us. What Anarin needed was time. Time to get used to his new home. Time to emerge from his shell, so we could build a rapport. I gave him no such time. I was young and arrogant. He is a mage, I thought. He needs to grow up and act like one. I expected too much from him, too quickly. I gave no consideration to his origin or his feelings, and he retreated further from me. All I could think of was how stubborn he was, how he was throwing away all his talent and his potential just to be difficult. Oh, very much so. Sometimes I would catch him practicing on his own, but if I asked him to show me what he could do, he would freeze up or fumble terribly. You cannot plant crops in the cold, wintry ground. You cannot teach a student who is closed off and unresponsive. Patience is what is needed, and I learned that too late to help him. Anarin ran away from the circle one night. I had berated him over some trivial, ridiculous matter that I no longer remember. I drove him away because of something utterly unimportant. He was a child, 14 at the time of his leaving. They had his phylactery, and they hunted him down. They called him Maleficar, a mage who practices forbidden magic, deserving of death. He was a child, misunderstood and lost. I begged the Templars to tell me if he suffered, if they gave him a quick death. I got no answers from them. I was his mentor, and they wouldn't even tell me what became of him. I should have known better. I had the best mentors. They were kind, compassionate. Why didn't I learn from them? I failed Anarin. All I had to do was listen to him. He would try to talk to me, and I would tell him to concentrate on his spells. He talked about the alienage sometimes, and the Dalish. He always talked about looking for the Dalish elves. Hát attól egy kicsit elkésett. Hát ha megtalált a pagany elfeket, akkor rip. The apprentices that came after Anarin benefited greatly from the lessons I learned from him. In a sense, he was my teacher, and I his student. Hírva fakadjunk. And there it is. My story. Na, de mi tudjuk, hogy pontosan hol van, legalábbis én tudom, igazából él ez a csávó. Mégis jelent a küldetés. És akkor itt tudunk vele haladni. Hát akkor ezt a részt szerintem Wynne kielégítésének fogjuk szentelni. Yes. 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 Utána hát, ha ő is barátságos lesz. Relicai erdő. A frances sem belétek már, hogy mindig megtámadtak. Megint mi ez az ambush?
Jó, Wynne-t elégették. Ja, az ilyen skriptelt cucc. Új képesség a lélekkel, he? Az meg micsoda, hé? Már is emlékszik rá. Engedjetek engem! Hol a pókom? Valami darazsak vannak rajtam, szedjétek már most. Hát nézd meg. Ó, épp vagy. Volt nála 2 arany, majdnem 3. Wynne, te meg mit csinálsz magaddal? Yes. Oh, right. Cselekmény. A lélek kelyhe. Wow, ez valami egyedi cucc. Nincs is rendes ága. Nem is tudom, hogy ezt szerintem nem sokszor csináltam meg. De ilyen halványan emlékszek csak. Annyian vagytok még, hát nem hiszem. Yes. Azért vannak egyre több ilyen rajtaütések, mert ugye fél országot már elfoglalják azok a retkek. Rám gyertek már, pap. Hát most nincs rendes tankunk az a helyzet. That was interesting and draining. I didn't know I could either. I called forth the spirit that sustains me so that it could lend us aid. I did not realize it would take this much out of me. It seemed a good idea at the time, if a little rash. I think it may have weakened the spirit a little. Well, we can't all be quick-wit McSmartypants now, can we? Apparently you have the monopoly on cleverness. Hát igen. És akkor annyit tudok, hogy valahol itt az erdőben lesz a csávó. Ráadásul szerintem a távolabb lévő erdőben. Lehet erre van. Ahogy nem tudom, hogy válták el az, hogy... Tehát hiába itt megkaptuk a questet. Igen, itt van ez. Ennyiből kell kitalálni, hogy hol van pontosan a csávó. Nincsen rendes quest marker, ugye? Ja.
Hogy muszáj vagyok az emlékeimre hagyatkozni, hogy kb. Merre ott megjelenni a csávó. Ott van. Shit. Milyen jól emlékszek már mindenre. Friends, turn back, please. These woods are a danger to those who do not know the paths. A Naren? Wait, I remember your face. But younger, more impulsive, stern. Wynne? I thought they had killed you. They very nearly did. The Templars found me while I was searching for the Dalish. They ran me through and left me for dead. I brought this on you. Oh, I was a dreadful mentor, harsh and impatient. I am sorry for the way I treated you. I've put that behind me, and you should too. I didn't fit in with the Templars in your chantry. My path lay elsewhere. Irving is a reasonable man. He will find some way for you to return. The Circle needs new blood. It needs to change. I have fond memories of Irving. He was always kind to me. I will consider your proposal, and perhaps I will speak with Irving. However, I promise nothing. Now, it is getting late and you have much to do. You should be on your way. No, we've spent enough time on my personal affairs. It is time for us to move on. Look at this. It's the hardened sap of a tree native to this forest. It's been something of a lucky charm for me, and now I want you to have it. Very well. I'm grateful. May your gods smile on you and Aaron. And on you. Na, milyen? Meg is van a küldetés, de mit kaptunk? Aha, itt van. Ó, 10 ellenállás mindenből. Szerintem a többieknek milyen nyakláncai vannak, de most nem tudom megnézni őket. Na mindegy, megkapod akkor. Így nem. Még ezt is ne foglalja már itt a helyet. Na és akkor most visszamegyünk, beszélünk még Wynne-nel. Aztán remélem, hogy az Evran is megnyílik, és akkor az ő küldét is még belesűríteném ebbe a részbe. Ez a következő részben most már tényleg országgyűlésre akarok menni. Merre van a kijárat? Merre van a kijárat? Isten, az a hely. Nem mehetek rögtön a táborba. Ki kell mennünk a rengetegből. Ó. Talán erre. Még tényleg én kevergetni akartam potionokat, meg bombákat, és amúgy egy időben, és ezt is gyűjtöttem elég sok hozzávalót. Talán jó volna azt is felhasználni, mert... Zatrián.
Eladjuk a fegyvereiket, még őket nem lootoltam ki. Tényleg itt nincs egy boltos véletlenül. You are most welcome here, mortal. Efforts continue to gather the werewolves to make war under your command. Ez az. Volt a boltos, nem vette el át valaki a helyét? Hát nem, akkor menjünk. Na Wynne. Örülsz most már? Thank you so much. Nagyon szívesen. For leading me to an errand, of course. You led me to an errand. You persisted, even though I was sure all you were going to find was a dead end. I will never be able to repay you for what you've done for me. Finding an errand allowed me to bring that chapter of my life to a close. I feel free. A great weight has been lifted off my heart. This moment, it feels like the moment before the sunrise, when all the world is still, holding its breath, waiting for first light. I can stop thinking about the past and look forward to the future. Thank you, my friend. You will always have my gratitude. Na, ez az, és most minden igaz, kielégült Wynne is, úgyhogy nézzük is meg a barátságos, ez az. Most már csak Zebrának kellene megnyílnia. What say you? By all means. Nem nyílik megfele. Meg kell csinálni valamit questet akkor. De nézzük, hogy mit tudunk eladni. You and your friends are formidable folk indeed. It's good to have you along on the road. I'm sure you'll be pleased with the goods my boy and I have collected, and with your discount. Olaf becse, sajtszelet előkése. Sima tőr. Sok tűzkristályt, ezt eladom, mert jó pénz. Meg már ráadtam a legjobbat falára, ha jól tudom. Légiós csizma, légiós. Miért van itt a légiós páncél, meg a többi? Ezeknek nem izén kellene lenni? Hogy hívják már a csávót? Ogren. Hálószoba kulcs, ez kinek a hálószobáját nyitja vajon? Na, tényleg. Ogren. Jaj, Ogrenre ráadtam a kamarás parancsnoki cuccot. A sapka meg nincs rajta, miért nincs? Igen, ez van, amikor sok idő eltelik egy-két rész között. Ez még a nagy kihagyás előtt történhetett. Jaj, tudom már, itt van, hogy 42 erő szükséges hozzá. Azért tartogatom itt. Elég nekünk Zebrán volt a antivai bőrcsizmat, és sokkal jobb ez a véd cucc. Ő csak ez ajándék volt neki. Aha. Igen, én eléggé felturbóztam Zebránt, meg szinte őt hoztam mindig ládát nyitogatni, és mégis még csak közeledő. Ugrán szinte sehova nem vittem.
Ami szomorú. Na, de várja, hogy is csináltam ezt, hogy... Meg Morrigant vittem még mindenhova. Neki a képzettsége a gyógyfüvekre van szakosodva. Zebrán van méregkeverésekre. Ah, de bombákat is tud csinálni, ez jó. És akkor hogy is kellett ezt csinálni? Csak akkor kevergethettem, amikor velem voltak a csapatban. Hát igen, ezt jó volna tudni. Próbáljuk meg úgy. Kiviszem Zebránt csapatot. Na hát ugye a főcsapat volt Morrigan, Zebran meg a kutya, igaz? Akkor most legyünk csak itt, ne menjünk sehol. Akkor képzettségek. Aha, ki kell hozni őket, jól van. Tűzbombához kéne erjesztő adalék, rengeteg. Erjesztő adalékot szerezni kell. Flaskákból elég sok van. Halálgyökér. Aha. Egyedül tűzbombát tudok csinálni, hát ez milyen? Ez egy gyógycucból. Morrigan, te vagy a legjobb gyógyító. Kis adag gyógyító. Jaj, abból rengeteg van nekem. 16. Kisebb gyógycsomagot kellene csinálni, ahhoz pedig tisztító adalék kell. Na jó, akkor vásároljunk be ezekből erjesztő adalék, meg tisztító adalék. Hát ha van a törpünknél, ha meg nincs, akkor az nem jó. Hát ebben a részben már minden lesz, ez ilyen wrap-up lesz You and your friends are formidable folk indeed. It's good to have you az along on the road. országgyűlés előtt. I'm sure you'll be pleased with the goods my boy and I have collected, and with your discount. Ja, de még akartam megnézni, hogy hoztak-e újabb árut az erődünkbe. Tényleg, hirtelen sűrítő adalék. Tisztító adalékból kell, vagy mit tudom én, milyen áron van ez? Elég drága. Vegyünk vagy 15-öt. Így. Erjesztő adalékból meg valami 5 kell igaz a bombához, ha jól emlékszem. Régen volt már, hogy megnéztem, mit is akarok csinálni. Taskából szerintem elég van. Tisztító adalék meg a gyógycsomaghoz kell, úgyhogy vegyünk még belőle 15-öt. Így nem. Hát. 76 gold. Nem számít túl rossznak, csak Oh, right. azt szeretem, ha minél több van. Yes. Előbb akkor Morrigan. Csinálj meg kisebb gyógycsomagot, mert gyógycsomagügyileg nem vagyunk túlságosan eleresztve, ugye? Én még a lóca kell majd még, ha többet akarok. És akkor Zebran.
Meg csináld meg ezt a pár tűzbombát. Meg ezt is itt, halálgyökér kivonat. Igaz, hogy nem nagyon szoktam én mérgezgetni a fegyvert, de jó volna azért használni. Ha már összegyűjtöttem a sok mindent hozzá. Kis adag lirium főzetből. Így van rengeteg lirium most már. Nem, azt a pár gyógyitalt is adjuk így hozzá. Így nem. Meg is vagyunk. Ja, és akkor menjünk már mondjuk. Ez micsoda? Karaván. Mi ez a karaván? Fogalmam nincs, mi az ott. De úgy látszik, mindjárt megtudjuk. Aha. Ujjjjjj, pókot neki. Nem már, hát ezt nem hiszem el, hogy pont akkor robbant fel ez a szarházi. Ujj. Egy óra még ezt kasztolom. Égő zombi. De a fő csapattal vagyunk, úgyhogy most jók vagyunk. Morrigan, magadat is gyógyítsd. Kurva sürgősen, Morrigan. A rohadt démon. Ez egyszerre pók, medve, kutya, mindent támadja. Remek csapatot hoztam össze szerintem. Áldozat. Vagy kerek papajcs. Ezért kellett most itt harcolni, ezért a szar pajzsért. Nem nagyon tud jutalmazni ez a játék, amúgy úgy vettem észre. Bár mondjuk van elég sok jó artifakt fegyver, csak most ezért megszakítani az utazást, hogy egy papajzsér. Kicsit... És akkor valami karavánhoz jöttem. Akkor itt még nem is voltam. Aha, ott vannak az emberek. És megint eltűnt a pókom, mert jó szarul van megoldva az egész. Most medve lesz. Miénk a high ground. De muszáj lemennünk, mert csak akkor tudok rájuk lőni. Lebénított. Ezt a mágust sürgősen ki kell tenni. Próbálj az átkot rám fele tenni. Érd meg, megint lebénított. Öljétek meg. Hát rohadjon meg. Nehéz láncingek. Jó lesz eladni ezeket. Máson nagyon nem.
Yes. Ez valami mellékküldihez tartozik ez a hely. Oh, right. Azt hiszem. Nézzük csak meg Westet. Karavánnak vége. Megsemmisítetted a kereskedelmi út mellett garázdálkodó éjfajtokat, de a karaván kereskedőit már nem tudtad megmenteni, mind halott volt. Tér vissza a rossz hírre a tisztelendők táblája elé. Én nagyon szívesen visszatérnék a tisztelendők táblája elé, de hogy még vettem fel, azt jó volna tudni. Jajjaj, hát igen, itt vannak ezek a hibák, amikor a marker nincs. Vagy én vagyok balfék, nem tudom. Most se tudni. Aha, lehet én vagyok balfék, oké. Nem, még itt sem mutatja a térképen. Hát én Radcliffe-ről gyanakodnék, hogy lehet ott vettük fel. Ott van tisztelendők táblája, meg ugye fővárosba, Denerimbe. Ezt a két helyet megnézem. Biztos nagyon régóta megy a rész, nem baj. Lehet, hogy ez az. And after much sweat, blood and toil, her labors ended, and the world marveled at what she wrought. 2 gold. Igen, ez volt az, nagyon zsír. Csak akkor látjuk a markert, hogyha éppen az arcába vagyunk annak, akitől felvesszük küldetést. Ezt a banastorteke cseit is... Hát... Ez biztos nem lesz meg. Ez se. Ezek így maradtak. Ezeket meg... Ez a hollós dolog. Orza már a király palatában van. Hát ezek meg majd később. Mikor majd elkezdtük a országgyűlést, akkor érhetem el ezeket. A sereg az megvan, most már csak vissza kell menni, majd beszélni az Arllal. De mi most menjünk. És megnézzük harcos bércen. Hoztak-e új árut? Harcos bérc. Hú, az milyen király rész volt amúgy, mikor visszanéztem. Ja. Egyébként ez egy raktár. Miért nem a izébe táborba rakják azt a raktárat, nem tudom. Itt van Mikael. Tényleg amúgy a kardot már kidolgoztattam vele? Biztos, úgy emlékszek, hogy ki dolgozta hónapokkal ezelőtt sajnos. Sajtszeletelőkké, és ez elég hülyén hangzik, úgyhogy odaadhatjuk. Valondin keze. Mágus szem. Hoppá, hát ez elég közel van a kettő. Lehet, hogy jobb a mágus szem amúgy. Vagy nem tudom. Szerintem azért tartottam itt magamnál, hogy nem tudtam eldönteni, hogy melyik a jobb. Ahogy ismerem magam, sziklakoppantó szerint 25 fizikai ellenállás.
Hát... Az összezúzott álmok fémöve. Mágusnak való cucc. Meg egy szerencsevadásznak való cucc. Sapbomba. Éles sapbomba, bomba. Mérg. Van egy csomó rúnám is, amit tudnék. Lehet, hogy az lesz, hogy... A legjobb rúna a nagymester rúna, ha jól tudom. Ezeket meg mindezt elpasszolhatnám egy-egy aranyja, majdnem 2 arany. Széke. Hol lenne money? Akkor vennék belőle nagyobb rúnát, igen. Ezt fogom tenni. Tudom, hogy oda lehetne adni a ládába és adakozni, de nem. Én azt már nem. Démonják. Ez is valami izé, de már nem fogok én itt alkimistáskodni. Igen, meg rengeteg súlya volt. Elfgyökérben még rengeteg van. Max izét fogok csinálni, még ilyen gyógyitalokat, hogyha ezt megtartom. Na de amiért igazából jöttem, az az, hogy nézzem, hogy hoztak-e új badass fegyvereket. Mondjuk egy ilyet. Grey Warden Longbow. Sárkánytüske. Tessék. Paladin kezés sárkánytüske. De ezen mennyi plusz van már? Ez szerintem jobb. Meg nyílpuska. Kíváncsi. De 30 erő kell hozzá, ami nekem tuti nincs. Plusz 1% távolsági fegyver, kritikus találat esély. Ennek meg 3%. Lehet a mágus szemet fogom én kipróbálni, de amúgy mágus szem meg a falondin se jó annyiból, hogy nem tudok rá rónát tenni, mondjuk erre se, ami... X-szar. Egy olyan éj kellene, amire tudok plusz rónát tenni. Várjunk csak. Rajtam milyen cucc van, azt azért gyorsan megnézem, hogy tudjam. Mélység sisakja, az, ami a játék leges legeleje óta rajtam van. Szerintem kurva jól áll nekem, amúgy mondjam bárki bármit. Meg ugye itt van ez a Grey Warden Scout Globe, meg... Aha, már sárkánybőr van, sárkánybőr. Mondjuk a utc az csak feliratozott, vagy mi. 1275, 266. Scout kellene jobb. Aha, ez jobb. Már nem feliratozott, hanem izé. Már nem. Már de? Jó van. Ez annak a fejlesztett változata. Grey Warden Scout Globe. Az zavarba, hogy közepes kesztyűnek írja, nem könnyűnek. Nincs is könnyű Scout.
Aha, ez a fejlesztett verzió. Rákozott csizma. Ebből viszont a legjobban. Ebből már nem lesz fejlesztett verzió. Na hát akkor megvesszük a... Hol van? Warden Scout Glove. 9 arany. Megér az a 25, 0,25 páncél szint. Rablás. Legyen. Meg ebből is legyen sárkánybőr. Így nem. Vegyük is fel. A minden sárkánybőr, az egész full set. Életadó gyűrű. Jaj, tényleg, várjatok egy picit. Eszembe jutott valami, ami ijesztő. Aha, Andruil áldása az öv. Életadó, meg volt még egy gyűrű, amin gondolkoztam. Nem tudom, hogy Orzamárban volt, vagy az életadó volt Orzamárban? Még egy gyűrű volt, amit nagyon meg akartam szerezni. És lehet, hogy most már van rá elég pénzünk. 80 gold. Azt már annyi bomba meg méreg, csak győzzem használni. Van helyünk is most bőven. Karikák kivert fémből. Lehetett az a gyűrű, amire most én gondolok. Mi a franc volt ez a hang? Nem tudom, húzzunk innen. Nagyon izgalmas dolog jutott eszembe, az, hogy végig kell néznem most az összes boltot. Vagy Orzamárban van az egyik, vagy Dönerimben, ha jól tudom. Anduril öve az toronyból volt, de azért útközben majd visszafele oda is benézünk biztonság kedvéért. At last, the rightful king is on the throne. Igen, én is azt mondom, na. 2 silvers off anything you buy. 2 egész szilver. I'll take your gold. You're good for that. Csomó ajándék. Azon gondolkozok, hogy Debránnak odaadtuk azt az ajándékot, amire megszólalt, hogy ez már valami. Hogy majd hiányzik neki. Have you seen my lunch? It's a piece of lichen bread with a spread of old cheese and shredded dried meat. I'm only asking because you never know who's gonna get hungry. Légy szíves. Right, best in the trade, you know. I worked the ore myself.
Jaj, meg ez a brutális Uber, meg a giga brutál tőr, ami kétkezes, hát szerencsevadászoknak nagyon ajánlatos. Úgy emlékszek, hogy ezt használtam én is. Valamikor nagyon-nagyon régen. Az ára az valami fenomenális. Kiválaszt, nem itt van. Szerintem a gyűrűmékre gondolok, az Denerimbe lesz. De azért útközben benézünk a toronyba is. Hát ha hoztak valami érdekeset, vagy valamit, amiről teljesen elfelejtettem, hogy létezik. Erről miért nem travelelhetek innen? Ha ide travelelhettem, ez érdekes. And I'm off. Azért, hogy húzzuk az időt. Azért nem. I noticed some dog drool in my pack this morning. Not that I like to make accusations, and I even appreciate the artistry behind a good burgle when I see it, to tell the truth. But leaving all that drool as evidence? Sloppy. I'll take that as an apology. I'm so glad you're pleased. It really is quite something to find such enthusiasm in one's companions. I agree. Go team. Hurrah! Spare a few bits for an old man. Tényleg itt meg itt a bejáratnál is van egy boltos, akkor már egyúttal azt is megnézhetem magamnak. Hát ha van nála valami jó cucc. Vagy az. I've told you what I know. Ó, You'll excuse me, I've had quite enough stress over this. megnézném a portékád. Certainly. Á, nem, csak szemét. Na, viszont nagymester, ezüstpátróna. Na, erről van szó, ilyen kell nekünk. 11 arany. Hát, csak ugye nincs olyan fegyverem, amire ezt rá tudnám tenni. De ez kell. Csak most nem akarok költekezni még, mielőtt megnézném magamnak azt a gyűrűt, amire gondolok. You really killed all those abominations? I didn't think it was possible. I thought we'd all die here. I'm sure you need supplies after that, don't you? Mhm. Vadember bökője. Ja, meg ez a Lord Magistere bot, a legbrutálisabb mágus bot. Nekem ilyenre nincs pénzem. Tűzbevonat recept, gyógycsomag, nagyobb gyógycsomag recept. De ez is 4 gold. Jó lesz, elég lesz ez a sok kicsi. Inkább használok több kis gyógycsomagot, mint egy nagyot. Generém, ott lesz tuti abba a mágusos bazárba. All men are the work of our Tényleg nem kell semmi? So much to do. To the highest king. Neked kell valami? Good to see you again. Jaj, nem veszek fel hülyeségeket.
Welcome to the wonders of Thedas. We carry items crafted by the Circle, as well as a variety of antiquities. Is there anything you would like to see? Masszív törpepáncél 21-es. Hát ez kb. Olyan, mint a légiós majd. Meg kaszás gúnya. Ez a nagy mágus halást. Ez is rengeteg pénzbe kerül. Itt van. Erre gondoltam én, korok gyűrűje. Plusz 20% ellenállás mindenből. 78 gold. Bakker. Jó, én alszok rá még egyet. Most már tudom, hogy itt van. És itt van nagymester tűzróna is. Aha. Na jó, jegyezzük meg, hogy itt van, és akkor arra alszok majd egyet, hogy megveszem, vagy sem. Rengeteg, hát majdnem rámegy az összes goldom. Dwarven crafts. Fine dwarven crafts. Direct from Orthamar. Most pedig menjünk a táborba. És akkor majd itt is leszünk a város közelébe. Bár lehet, hogy pont nem ide kell jönni tényleg. Így előbb el kell mennem beszélni, majd az álla, hogy hívja ezt a sereget. És akkor kezdhetjük az országgyűlést. Na, hát akkor most fél óráig utazgattam a gyakorlatilag semmiért. De nem baj. Az Evran, dög már ki, hogy mi a bajod. What say you? Ugye még mindig nem fog mondani semmit, tuti. Vegyünk már neki pár tortát, hát ha akkor megnyílik tőle. If there's anything I can do for you, please tell me. Vagy lehet, hogy... lehet, hogy hülye vagyok, és neki is csak később fog megnyílani a küldetés, amikor az országgyűlést csináljuk. Úgyhogy a következő részben mindenképp azt fogjuk csinálni. Azért veszek neki vagy 3 tortát. Szerintem ő is szereti a tortát. How nice. How nice. Nem nagyon szereti a tortát, úgy néz ki. Vegyünk neki figyelmes ajándékot, egy darabot. Akkor se nyílik meg, akkor. I'm sure you'll be pleased with the goods my boy and I have collected, and with your discount. How nice. Mi kap az Evran? What say you? By all means. Hát úgy néz ki, hogy nem. Nem. Úgyhogy csinálok egy nagy mentést, tábor. Ilyen tábor a neve, mindegy. És akkor innen fogjuk folytatni a következő részben, ami szerintem nem sokára lesz, egy pár óra múlva. Bár ez csak nekem fontos. De meg még annyit, hogy majd ezt rendezkedni kéne itt egy kicsit, hogy tudjak dobálni, mérgeket alkalmazni, meg ilyeneket. De azt lehet, hogy részen kívül megcsinálom, hogy ne menjen azzal is az idő. Na de hát, köszi mindenkinek, aki megnézte ezt a hosszú és unalmas részt. Találkozunk következőben, addig is. Sziasztok!